Ha szeretnéd megtudni, hogy hol van esély árvizekre Spanyolországban, vagy hogy melyek azok az ingatlanok, amik árvízveszélyes területeken fekszenek, akkor maradj a videó végéig, mert most ebben fogok neked segíteni. Az első és legfontosabb, hogy ne a Facebookon kérdezősködj ezzel kapcsolatban, mert ott maximum olyan hiteltelen válaszokat fogsz kapni, hogy itt nem szokott lenni árvíz vagy hasonlókat, holott ez nem lehet ennyire egyszerűen megállapítani. Teljesen irreális, hogy valaki fejből megmondja, hogy egy adott spanyol tartományon belül pontosan melyik régióban, melyik utcában, melyik házszámnál milyen gyakran volt árvíz az elmúlt 100 évben, és hogy mennyire árvízveszélyes egy terület. Ezt csak a konkrét ingatlan ismeretében lehet 100%-osan megmondani. Ha pedig valaki azt mondja, hogy itt nem szokott lenni árvíz, ez nem adat, nem bizonyíték, és végképp nem hiteles szakmai információ, amire komoly döntéseket lehetne alapozni. Spanyolországban az árvíz mindenhol valós kockázat. Mindenhol. Ugyanis nagyon sok helyen teljesen legálisan lehetett, és a mai napig is lehet árterületre építkezni. Úgyhogy attól, hogy egy ház vagy lakópark engedéllyel épült, még lehet árvízveszélyes zónában. És amikor jön egy extrém esőzés, mint ahogy sajnos láttuk Valenciában is 2024-ben, akkor derül ki igazán, hogy az ingatlan pontosan hol is van. De mostantól te is meg fogod tudni nézni bármikor, bármilyen spanyol ingatlanra vonatkozóan, hogy árvízveszélyes területen fekszik-e. Ugyanis adok neked egy nagyon könnyen használható térképes eszközt, amin akár épületről épületre meg tudod nézni, hogy az adott ingatlan árvízzónában van-e, hogy többé ne Facebookos mendemondákra és hatásvadász videókra alapozd a döntéseidet. Az árterület ellenőrző linket megtalálod a videó leírásában. Az oldalon csak rákeresel egy spanyol városra, és már is látni fogod, hogy hol vannak az árvízveszélyes zónák és a veszélyesnek számító épületek az elmúlt 100 év hivatalos adatai alapján. És meg fogsz lepődni, mert szinte minden városban van ilyen zóna. Úgyhogy azt tanácsolom, hogy spanyol ingatlanvásárlás előtt ezt az ellenőrzést soha ne hagyd ki, mert az ingatlanügynök aligha fog tájékoztatni arról, hogy az ingatlan árvízveszélyes zónában van, főleg ha nem elég profi és nem is tud róla. Ez az ellenőrzés egy nagyon fontos lépés egy ingatlan kiválasztásánál Spanyolországban, amit mi is mindig elvégzünk az ügyfeleinknek. Mostantól pedig te is ellenőrizni tudod bármikor. Az eszköz ingyenes, az ellenőrzés 1 perc, évekkel később pedig hálás leszel magadnak, hogy megnézted. Ha hasznos volt neked ez az info, és szeretnél még több gyakorlatias tippet spanyol ügyintézésről és ingatlanvásárlásról, kövess minket, és oszd meg a videót, hogy másokhoz is eljusson.